Szipi? Olyan szó nincs. Mi az, hogy szipi? A szipi az a testnek a része. Ó, tényleg? Szóval a testnek egy része? Na és melyik része? A csípő alatt. Csalás. Ilyen szó nincs. A csípő alatt található. Lássuk. Nem kéne minden szavamat megnézned. Szerintem van ilyen szó, biztosan. Hát, itt nincs nyoma. Hazudtok. Itt a szipákol, és aztán van szipirtyú, de szipit nem említenek. Hazudtál. Én nem szoktam hazudni. Van ilyen szó. Ő nem hazudik. Igazán? Akkor hogy nincs benne? Azt nem tudom. Talán már nem használják többé, orvosi szó. Talán kiment a divatból. Tudod mit? Ez baromság. Kizártad magad a játékból, mert hazudtál nekem. Jaj, Tét. Vége. Én most abba hagyom. Nem lehet abba hagyni, amikor ki vagy állítva. Most hová sietsz? Ne rohanj el, gratulálj nekem. Tudod mit, átverésből jeles lennél. Enyém a legtöbb pont, tehát én nyertem. Lássuk csak. 94 nagyinak, Tét 110 pontot ért el, és a nagyapát diszkvalifikáltuk, mert egy hazug csaló, és én nyertem. Csaló, csaló, csaló.